Fontos infók a sikeres pályázathoz, hogy a te vállalkozásodnak is legyen honlapja. Ne ijedj meg! A pályázati felület könnyen kezelhető, és nem tart sokáig a kitöltése. Ráadásul a rendszer nem engedi beadni, amíg hiányzik valami. Szükség lesz a vállalkozásod alapadataira, alapítás dátumára, tulajdonosokra, és néhány gondolatra arról, mivel foglalkoztok, illetve milyen fejlesztést szeretnétek. Ha a céged nem szerepel a komában, a NAV-tól kérj nullás igazolást, hogy nincs köztartozásod. PDF formátumban készítsd elő az aláírási címpéldányt és a cégbejegyzésről szóló határozatot. Egyéni vállalkozóknak a bejegyzésről szóló hivatalos iratok szükségesek. Nyilatkoznod kell a cég létszámadatairól, nettó árbevételéről és az adott évek mérleg fő összegeiről. Ebben a könyvelőd segíthet, de ezeket az adatokat mi látjuk. Így ha nincs kedved ezzel bajlódni, mi a Markom Team díjmentesen elkészítjük és beadjuk helyetted a pályázatot. Miután megkaptad a támogatást, keres minket, és mi partnerek leszünk a honlapod elindításában vagy továbbfejlesztésében. Lépj most, és építsd a jövőre velünk!